éves bajnokság harmadik helye, Temesvári Péter! Péter 64 pontot szerzett a versenysorozatban. Gratulálunk! Második helyet szerezte meg a Hellenes országos bajnokság street kategóriájában Kajdi Péter! 68 ponttal 4 pontot vett Péterrel, Temesvári Péterrel. És ilyen üres színfoltokra lenne még szükség a hazai mezőnyben, hogy úgy gondolták, hogy ha már BMW-znek, akkor egy különlegességet értületessel támadnak. Reméljük lesz egy 2-0-2-es is és hasonló relánságok, de a lényeg, hogy aki a street kategóriában mai napon fölteheti a koronát a fejére, Polgár Zoli! 134 ponttal! Így van, Polgár Zoli nagyon-nagyon meggyőzően nyerte meg a versenysorozatot. Majdnem dupla annyi pontot szerzett, mint az őt követő Kajdi Péter. A versenyzők a serlegeken és a torokon és pezsgőkön kívül a bombasztik toplapok vásárlási utalványokat kapják. 50 000 első helyezett, 30 000 második helyezett és 20 000 forintos harmadik helyezettben. Nagyon sok serlegek forróköpökről sorolhatok egész nap, viszont nagyon szépen gratulálunk nektek! További sok sikert kívánunk a grupban, és reméljük, hogy a pro kategóriában láthatok ugyanezeket a versenyzőket és serlegeket eljutatni. Gratulálunk még, a tartót mindenkinek, kérlek szépen! Ehhez azért persze a pro kategória versenyzőjének is lesz még egy-két szava. Ugyanis ebben az évben a harmadik helyet nem más, mint a Varga Tamás Pucci gyűjtötte be! Azt mondja, mi ez? Mi van? Harmadik lettél? Pro kategóriában a második helyet szerzett. Nagygergely Indián! Tehát az éves sportverseny második helyezette. Nagygergely! És az első helyen már sokat tudjátok, ugyanis már bezsákolt a tökölön, nem más, mint a Tolgalapos Géza! Ha az differenciálmű beépítve olajat települve behangolva az idején fölbírja, jár mellé egy serleg is. Nem kicsi. 5 versenyben legjobb kiemelkedő teljesítményű van. Még jár neki egy vásárlási utalvány. Jár neki egy vásárlási utalvány. Jár neki egy nagyon finom blond. Most állás többi versenyből és egy szép fotót készítünk rólatok. Utalvány mellé egy nagy tapsisár! Tegyük a szakét, köszöntek nem 3 versenyzőnek! Díjzatás a legmagasabb elő, nem vissza! Megint az abban a kupából így állasztál tényleg. Tehát a versenyzőket megkérjük
nekünk egy pár perc erejéig, hogy fáradjanak le, majd utána az összes bajnokot, első 3 street, első 3 pro és első 3 éjszakai egy nagy fotózásra visszavárjuk ide a színpadra, Pezsőn a kezében, kérem szépen, tehát nem menjetek messzire, neked borjutok. Várjunk vissza benneteket egy pár perc múlva, tehát a street, a pro és az éjszakai profi versenyzők nem menjenek messzire, kérem szépen. Egész olyan szépen elmenjek messzire, különösen nice, összesítésre a harmadik helyen, nem más, hogy Kantor Nikolás! Miki 49 pontot szerezett a versenysorozatban. Második helyen végzett. Elnézést, hogy én Mikinek még egy tapsot kérek, mert ez nagyon szép teljesítmény volt. Nyertes egy verseny. Második helyen végzett, egészen a 6-ról ugrott előre a második helyre, mai győzelmével Szabó Szilárd! Hol vagy Szilárd? Gyere Szilárd! Meglepő tudom, de kupa van itt is. Itt is kapsz Pezsőt. És aki... Akkor is mondom el, hogy most már abban, és aki a legnagyobb királyt, az a Nike éves összesítésben nem más, mint Nagy Gergely! Lépjön fel a másik pilóták mellé. Tehát, hölgyeim és uraim, fényképet kérek szépen, kérem szépen a profi első 3 helyezettet, és kérem szépen a street első 3 helyezettet, hogy szíveskedjen felszállni a pódiumra egy fotózás erejéig. Tehát street első 3 helyezett, profi